Sziasztok srácok, ebben a mai videóban bemutatom, hogy kell elkezdeni a Budapest Roleplay. Na, be is mutatom. Nézzétek, itt hívtak modot, egy újak mindig hívnak modot. Ide jövök hozzá. Megkérdezem itt a DC-t, hogy írom neki, hogy szia. Megkérdezem, hogy új vagy? Mint mod. És ha igen, megkérdezem, mi a DC-d? Megkérdezem, mi a DC-je? De leírja nekem majd. Itt leírta, én itt bejelölöm őt. Bejelöltem. Elküldöm neki a linket, és mondom neki, hogy jó RP-t. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok!